fő attrakció, úgyhogy én egy rövid előszót szeretnék, egy rövid áttekintést, a saját véleményemet, a saját érzéseimet elmondani. Átfogva a 89-es időszaktól kezdve a 2006-os rendőradtakon át, addig a pillanatig, hogy itt vagyunk, itt ülünk és hallgatjuk Postai Imrét, és gondolkodunk dolgokon. Ugye mindenki tudja, hogy 89-ben milyen elvekkel, milyen gondolatokkal indult az új Magyarország, illetve azt gondoltuk, hogy indul az új Magyarország, és hát voltak azért nagyon rossz előjelek a folyamatokban. Láttuk, amint egy pufajkás, vagy tanulni lehetünk, amint egy pufajkás hatalomra jut, és igazából azt gondolom, hogy nem vettük ezeket a veszélyeket komolyan. És addig jutott a hatalom olajos ügyeken keresztül, több éves mutyizásokon keresztül. 2006-ban azt gondolom volt egy hatalmas fordulópont, amikor 2006. október 23-án a rendőrség szétverte gyakorlatilag a tömeget. Ez nem csak azért volt fordulópont, mert itt a magyarság kapott egy pofont, hanem ebben a pillanatban azt gondolom, hogy nagyon sokan tértek magukhoz, nagyon sok ember ezután vette észre, ezután realizálódott benne, hogy mekkora a probléma, mekkora a baj, kik azok, akik irányítanak minket. 2006 azért is fordulópont volt, mert 2006 októbere után erősödtek meg azok a hangok, mint amit Postai Imre is képvisel, kimondja az igazságot, leírja az igazságot, és ettől a ponttól kezdve vesszük komolyan ezeket a hibákat. Tehát 2006 után kezdődik az, hogy az emberek, egyre több ember komolyan veszi és megérti azt, hogy zsidó háttérhatalom kezébe vagyunk. Egyre több ember veszi komolyan és megérti azt, hogy cigánybűnözés folyik az országban, és amit azelőtt csak egymás között, kocsmában, családon belül is csak suttogva mertünk kimondani, 2006 után jön el az idő, hogy azt mondjuk, hogy igen, ezeket ki kell mondani. El kell indulni azon az úton, hogy vissza kell találnunk a magyarsághoz, vissza kell találnunk a saját önrendelkezésünkhöz, és 2006 után kezdődik el ez a folyamat, amikor egyáltalán nyíltan elkezdünk beszélni róla. 2006 után kezdenek megerősödni azok a szervezetek, szerveződések, társaságok, és hát hogy legyek elfogult a Jobbik maga, mint nemzeti párt, amikor megkapjuk ezeket a nagy pofonokat, és kezdjük komolyan venni a saját sorsunkat, a saját életünket. Ugye itt most mi fogunk hallani nagyon sok szerintem megdöbbentő, nagyon sok furcsa dolgot, meg nagyon sok olyan is lesz, amiről már részben tudunk, de most egy kicsit mögé tudunk látni ezeknek a folyamatoknak. De arra kérek mindenkit, hogy gondolkozzon el azon, hogy ez még mindig csak az a szint, hogy beszélünk a dolgokról. Sok minden elindult, látjuk a folyamatokat, választások előtt vagyunk, de azért, hogy ezek megváltozzanak, azért tenni is kell, cselekedni is kell. Mindenki vegye ki a maga részét abban, hogy ami folyamatok rossz irányba indultak, azt meg tudjuk fordítani. Visszatérve még 2006-ra, 2006 után láttuk azt, hogy az emberek komolyan vették a problémákat, 2006 után elkezdtek erősödni például a nemzeti portálok, ahol nagyon sok igazságot olvashatunk, és olyan népszerűségre tettek itt szert, 6, 8, 10 olyan portált tudnék fejből felsorolni, amit gondolom, hogy mindenki több-kevesebb rendszerességgel olvas, és már jó néhány embernek ezek az egyedüli hírforrások. Aztán ne hanyagoljuk el, ahogy mondtam, annak jelentőségét, hogy egyre másra épültek, alakultak azok a szervezetek, akik komolyan gondolták a magyar nemzet problémáját, komolyan gondolták azt, hogy el kell kezdeni tenni valamit a dolgokért, a változásért, a valódi változásért, és valódi rendszerváltásra lesz szükség a 89-es módszerváltás helyett. Így jutunk el folyamatosan a mai napig, ahol
nem lebecsülve, de mégis tényként azt gondolom, hogy Kisláng a Fejér megye egyik legkisebb települése, és az, hogy itt vagyunk most több mint 100 ember, és meg fogja hallgatni Imrét ezekről a dolgokról, ez 3-4 évvel ezelőtt nem lett volna meglepő mondjuk Fehérváron. De az, hogy ennyi ember egy ilyen kis településen is el tud jönni, és érdeklődik, és benne van ezekben a folyamatokban, érti és látja, ezek nagyon nagy dolgok, nagyon nagy változás előtt állunk, és kell, hogy tovább csináljuk. Tehát ez még mindig az a szint, hogy megismerjük a problémákat, feltárjuk a problémákat, de tovább kell lépni, tenni kell, cselekedni kell, és bizonyára Imre is ezt fogja mondani, hogy amiket itt hallotok, ezeknek legyen következménye. Igenis, kőkemény következménye legyen. És hát ezen a ponton nem tudok a Jobbiktól elszakadni, mert mi vagyunk azok pont, akik azt mondják, hogy igenis kőkeményen el kell számoltatni azokat az embereket, akik az olajos ügyekben benne voltak, akik a rendőrséget szétverték, illetve ahogyan a rendőrség egy dilettáns csapattá vált, ahelyett, hogy valódi rendvédelmi szervként működne, ami a feladata lenne. Hát nagyjából azt gondoltam, hogy így érünk ide ahhoz a ponthoz, hogy megkérem Imrét, hogy tartsa meg az előadását, és még egy dolog, ragadjam meg az alkalmat, hogy egy-két nemzeti rendezvény még reklámozzak számotokra. Jövő héten csütörtökön Vona Gábor lesz Cecén 7 órakor, lakossági fórumon, pénteken pedig 5-kor Enyingen, 7-kor pedig Sárbogáton lesz, akit érdekel, művelődési ház, mindegyik központban van, akit érdekel, szívesen látjuk ott. Valamint még egy dolog, amit az előbb mondtam, hogy tegyünk is valamiért, tegyünk is azért. Vegyünk magyar árut, vásároljunk magyar árut, legyünk részese a folyamatoknak, történelem zajlik előttünk. Például jövő hét szombaton Székesfehérváron az Ocean előtt egy kis demonstrációt tartunk a magyar áruk védelmében. Az 599-es, az a demonstrációnak a szlogenje, hogy jelszavunk 599. Például mi azt mondjuk, hogy nagyon fontos, hogy vegyünk magyar terméket, és kiállunk az Ocean elé, hogy akik arra mennek, ezt látják, azok próbálják tudomásul venni, hogy akkor fogunk változást elérni, hogyha mi magunk is teszünk ennyire. Ez például egy nagyon apró, nagyon fontos lépés, hogy keressük a magyar terméket, akkor tud a magyar gazdaság talpra állni, akkor tudunk tenni önmagunkért, hogy ezt megvalósítjuk. Jó, ez jövő hét szombaton 10 órától, aki demonstrálós kedvében lesz, nagyon sok szeretettel várjuk, és propagálja ezt a gondolatot nekünk. Köszönöm szépen! Jó. Nagyon szépen köszönöm. Nem, hogy ide kiállok, nem szeretem, hogyha... Hát mint fő attrakció akkor, bár én azt gondolom, hogy nem én vagyok a fő attrakció az ott potyog, és jelen pillanatban is alig várom már én is, hogy majd belekóstoljak, és körülbelül olyan cirka 2 óra múlva talán el is jön az ideje.